Gyönyörű szép potyka. ...2013. novemberében Dél-Afrikában, Bloemhofban kerül megrendezésre a 3. féder világbajnokság. Annak érdekében, hogy a magyar csapat ezen a versenyen is eredményt tudjon elérni, a helyszínen, azaz itt kell tapasztalatot gyűjteni. Felvettem a kapcsolatot Werner Lübbével, aki Dél-Afrika egyik legismertebb finomszerelékes horgásza, aki éveken keresztül irányította a női válogatottat is, illetve többszörös dél-afrikai bajnok. Ő segített abban, hogy a versenypályán horgászhassak, ráadásul nem egyedül, hanem a féder válogatott szövetségi kapitányával. Itt tulajdonképpen első kézből kapom meg azokat az információkat, amelyek a későbbiek folyamán nagyon sok segítséget nyújthatnak mindannyiunknak. Sajnos, ami ezután történik a leendő versenypályán, még jó darabig nem láthatják a kedves nézők, ugyanis a YouTube csatornánk népszerűsége folytán szinte egész Európából látják, nézik azt, és nem szeretnénk ezeket a hasznos információkat közkincsé tenni legalább a versenyig. Viszont nem maradnak film nélkül az érdeklődők, ugyanis egy másik vízterületen remélhetőleg nagy pontyokkal fogom kárpótolni mindazokat, akik eddig kitartottak. That's a big fish. A dél-afrikai túrám során több különböző vízterületen is horgáztam, és itt ismert népszerű horgászokkal együtt vettem üldözőbe az édesvizek egyik legnépszerűbb halát, a pontyot. A célom egyértelműen az, hogy minél több hasznos információra tegyek szert a pontyhorgászat kapcsán, amelyből mi magyarok is sokat profitálhatunk, hiszen köztudott, hogy a dél-afrikaiak rendkívül eredményes pontyhorgászok. Így talán még közelebb kerülhetünk a dél-afrikai titok megfejtéséhez. A Dél-Afrikai Köztársaság a tévhitekkel ellentétben nagyon sok természetes vízterülettel bír. Itt nagyon komoly vízgazdálkodás folyik, ugyanis a száraz időszakban tulajdonképpen egyetlen egy csepp eső sem esik. Ezért a folyók vizét megtartják és hatalmas víztározókban őrzik, illetve hát onnan továbbítják a városba ivóvízként, vagy pedig a mezőgazdaságnak öntözővízként. Ez a folyó, amelyen a mai nap folyamán horgászni fogok, a híres Val folyó, amely a Bloemhofi víztározót is táplálja, amely a világbajnokságnak a helyszíne. A hely sajátossága, hogy most viszonylag kicsi a vízállás, és látható egy határozott kőrugany, amely alig félméteres vízmélységgel bír. A folyó jobbról balra folyik, és mögötte azonnal lemélyül a vízterület 4-5 méter mélységűre, majd folytatja az útját a mederben. A maximális szélessége most kb. 200 méter lehet, az ideális dobótávolság, ahol pontyokra lehet számítani, hiszen természetesen itt is pontyokat szeretnénk fogni, kb. 100-120 méter. Most a Dél-Afrikai Köztársaság legnagyobb etetőanyaggyártó cégének, a Supercastnak a tulajdonosával, Schalk von Bredával horgászhatok, aki kiváló ismerője ennek a folyónak is. Hello Schalk, nice to meet you. Gábor, welcome in South Africa. Thank you for the invitation. It's a big pleasure. Schalkot arra kérem, hogy mutassa be a Supercast etetőanyaggyártó céget, és kíváncsiak vagyunk arra, hogy mi a sikerük titka, mitől tudtak ilyen nagyjá lenni és piacvezetőkké válni. Gábor, thank you very much for that compliment. The success of Supercast is passion. It's hard fishing for myself, so we try to give the best for the people out there so that they also can catch a fish. So same as with you, we love fishing. We want to get the best product out to the people fishing. The product that we do with Supercast is mainly freshwater baits. So it's especially for carp fishing in South Africa and designed for carp fishing. In our range, freshwater baits like the boilies, like flavors, like pop-ups, everything for carp fishing. So everything that he can eat, we try and manufacture. We try to do millipips,
And of course, typical South African that makes South African fishing is our flavors, the fluorescent flavors, the smells, and the quality of the flavors. Supercast Gábor has got hundreds of flavors. One of these are hotful with a lot of fluorescent in. Let me go and show you in the water what it does. Fluorescent, that colors the water. As you can see here, we tend to think that when fish see this color, they think of other fish feeding. They see it in a black and white photo. They think it's mud coming up. When they see that, they go there to see if they can find a fish eating, and they also want to eat what that fish is eating. Fluorescent works in clear water and dirty water. Doesn't matter. The dirtier the water, the more fluorescent you put in. If some of you think that we are poisoning the water, all fluorescent is just a color and a little bit of salt with that. So not dangerous. It's not bad for the fish. We've been fishing with this for 30 years and we've got no problems. As you saw on the fish, no problems on the fish. Szinte hihetetlen, de az első bedobás után, amelyet a kedvenc világjárt csalimmal ejtettem meg, az nem más, mint a fluo-oldódó levegőpelet édesananász. Már az első dobásra egy gyönyörű halat eredményezett, ezt fárasztó. Meg tudom satszolni, mekkora lehet a súlya. Nagyon jó erőben van, kellően távolról jött. Sokat úszott már, de még mindig nagyon gyorsan és hevesen védekezik. Szinte biztosra vehető, hogy egy jó point lesz, de a mérete az még kérdéses. Skulk, can you help me? Net the fish. Congratulations. Thank you. Megvan az első pontyunk ezen a gyönyörű folyóvízi pályán, és lám a csali. Nagyon örülök az első halnak, ami súlyát tekintve 5 kg körül lehet, de azért megkérdezem a vendéglátomat, a Skulkot, hogy fogunk-e nagyobbat. Will we catch a bigger ones? Definitely, yes. Yes, bigger one. Okay. Definitely. Okay. Bye bye, drágaságom. Nagyon érdekes Skulknak ez a felépítménye, amivel horgászik. Egy igazán különleges bottartó állvány és egy ráhelyezett doboz látható itt. Igazából ilyet még sehol a világon nem láttam. Kérlek, Skulk, mutasd ezt be nekünk. Skulk, what is this big construction? Gábor, because of South Africa, all the flavors, we need a box to put in all our flavors. We're fishing thin line, so we've got extra spools. And like you guys that's sitting, we're only standing up so that we can get to our things and fish the way that we do. The bottom, you see we've got a drawer, we've got our millipips, we've got some pop-ups, we've got 2 stopwatches, each for 1 rod. When we throw in, we push the stopwatch to see how long the fish takes to bite, to find out what the time is to leave the bait. On the one side, we've got a bucket with water to wash your hands. On the other side, your bucket of ground bait to put on your bomb. Every fisherman's box you can personalize. This is our national emblem.
My name is Skulk. So here you put your own identity in. You can on your buckets. What I've done is I've also put my name on. You can do that just to keep it personal. Gábor, there we've got our 2 landing nets, 1 for each rod. Everything personalized. I don't know if you like it, South African style. In South Africa, we use very thin line, and for the cast we need a shock leader. So I'm just going to show you how to put the 0.34mm shock leader onto the thin line. That's a 5 pound, that's 2.5. Take the thin line, double it up, put the leader line through. What I do is take the thick line, 1, 2, 3, 4, back, leader line onto the thin line. Now what we do is we just cut the point off, and the thin line, and your line is clean, small little knot. Right, put the thick line on, up to the reel. Here we've got the hook, the weight for the milli bomb. Can move all the way up to there with the hook on this. What I do now is I'm going to put the feet that we use, I'm going to put onto the sinker there. Make a bomb then down there. You'll see bomb onto the trace or onto the feeder there. Now we're going to put the bait on. What we normally do is in South Africa, we fish with millipip, flavored millipips on one hook and back into the bowl. We put the millipip back into the feeding bomb so that when the fish comes and they eat, the millipip falls out and the fish eats the millipip. Now we put the flavor on. In South Africa we like to use flavors, different flavors to put onto the milli bomb so that we can attract the fish. We normally fish more than one flavor. So what I'm going to do is I'm going to put a second flavor on with that. And that's good. And after finishing that, we just need to put the trace onto the shock leader and throw that into the river. But before we do this, we just need to take this little fish out. Nekem is itt van az enyém. And now I've got one, Gábor one, 2 fish. Skolknak úgy néz ki, hogy lényegesen nagyobb lesz szala, mint az enyém. Az enyém már a part közelében van. Hihetetlen, hogy szinte a 2 hal egyszerre érkezett. Alig, hogy Skulk bevágott, nekem is határozott görbítős kapásom érkezett. Már csak a köveket kell elkerülnöm, nagyon jobbra tart a halacska. Megpróbálom a veszélyes zónából elvezetni, és a part közelébe húzni. In South Africa we fish right-handed. We've got the strong hand on the reel. I know in Europe you fish on the left-hand side, on this side of the reel. So we
we use the right hand to reel. Csali újfent ott van a hal szájában, a nyerő csali fluo-oldó levegőpelet, édes halász. We fish with very thin line, and because of that, when the fish picks us up, it goes right to the other end of the river. Takes a long time to bring back. The river is about 200 meters and it was right on the other side. Az elmúlt pár perc eredménye, dupla fárasztás, 2 gyönyörű ponttal. Hey, what a photo! Gábor, well done. Thanks. Here in South Africa, we like the flavors. As you see, we caught some nice fish there. So I've taken that flavors, put it on the bomb again. I'm going to put it back into the river, hopefully to catch another fish. That rod, I cast it at about 220 meters. We can do that with that type of trace. Now, put on my policeman to indicate when that fish will bite. Ezen a díszterületen a nagy dobótávolság érdekében azt a bevált végszeléket alkalmazom, amelyet otthon a nagy távolságra való tavi horgászatok során szoktam bevetni. Ennek lelke egy 35 g-os pelletfégyelkosár, amely csúszóra van állítva, de egy pontig megütköztetve. Azért van szükség erre a végszelékre, mert csak ezzel tudok 100 métert vagy attól nagyobb távolságot elérni. Az a szerencse, hogy a mederben, ahol horgászom, a víz tulajdonképpen a mederfenéken már meglassul, szinte állóvíz jellegűvé válik, ennek köszönhetően nem sodorja el, nem görgeti el a végszelékemet, illetve ha el is görgetné, akkor sincs probléma, mert biztosra veszem, hogy rövid időn belül a végszelék megáll, stabilizálódik a mederfenéken, köszönhetően a sok apró kőnek, kavicsnak és kagylónak. Némi túlzással közéjük beszól a bordája ennek a kosárnak, de eddig minden alkalommal a hevesen kapó pontyok kirántották, és gond nélkül folytathattam a fárasztást. A horogelőke is fonott, illetve egy 8-as méretű hajszalék is horoggal van ellátva, és erre fűzöm fel az ananászos pellet csalit. Miközben a dolog érdekessége, hogy az a ponty, amit az előbb fogtam, annak a szájában még olyan jó minőségű és sértetlen volt a csali, hogy nem cseréltem le a hajszálőkén, hanem újra ezt dobtam be. Alig 10 percen belül újra kapást eredményezett. Úgy néz ki, az eddig legnagyobb ponty akadt a horgomra. Áú, köszönöm. Tökéletes szákolás. It's brilliant. Thank you. It's bigger fish. That's a nice fish. Okay. Skalk egyértelműen megmondta azt, hogy a halak 10 óra után kezdenek el táplálkozni, akkor számíthatunk a kapásaikra. Nincs még 11 óra, és ez a 4. hal. Gábor,
little bit of bigger fish? Yes. We want to get bigger still. Okay. All right. Ezt a peletcsalit, bárhová is megyek a nagyvilágban, soha nem hagyom otthon. Eddig minden alkalommal Amerikában, Afrikában és Európa nagyon sok országában a pontyok megtalálták és szívesen fogyasztották. Íme a csali. A kosárba egy nagyon egyszerű, de annál hatékonyabb etetőanyag kerül, amely nem más, mint a Supercast Plain, azaz alapváltozata. Ezt azonban nem naturálapotában dobom be, hanem minden alkalommal rakok hozzá aromát. A Supercast tulajdonosának köszönhetően több különbözővel próbálkozhatok, kísérletezhetek. Mindig csak egy keveset, egy kosárnyi mennyiséget rakok ki ebbe a fehér tálkába, az aromával összekeverem, tehát én nem kívülről nyomom rá, mint ahogy ő csinálta, hanem belekeverem magába az etetőanyagba. Egyébként ennek rendkívül kellemes, gyümölcsös, édes íze és aromája van. Ezt töltöm a kosárba. Nagyon érdekes, hogy Dél-Afrikában nem a bonyolult etetőanyagokban látják a megoldást, hanem egy viszonylag egyszerű etetőanyagot használnak az esetek döntő többségében. Egyébként ezt tükrözi ennek az etetőanyagnak is a neve, a plain, tulajdonképpen egy alap ízesítés nélküli etetőanyag, amely különböző kukorica származékokat tartalmaz. A megoldást és a variációs lehetőségek tárházát számukra a különböző aromák biztosítják. Yeah. Good Vaal River carp, nice and strong. Right at the other side. Not giving up the fight. It's a bigger one. It's not so big, Gábor. It's just thin line. Okay. It's okay. Good one. Congratulations. Thank you. As you can see, a typical South African Vaal River carp, nice and healthy, all the scales on, no marks. It's a good fight. We're gonna put it back, try and catch another one. Call your daddy. There we go. On dad. Talán az eddigi legnagyobb hal van a horgomon. Kénytelen voltam lecserélni a főzsinort, ami eddig egyébként monofil főzsinor volt ezen az orsón is, ugyanis a medertörés most derült ki, hogy sajnos kagylókkal van abszolút mértékben tele. De olyan szinten, hogy az előbb egy halat elveszítettem, miközben fárasztottam, azt képtelen voltam kihúzni, és a fárasztás során a főzsinor teljes egészében végig volt darálva, ezért ezen az orsón is lecseréltem fonott főzsinorra, és így már eséllyel vettem fel a harcot a Vaal folyó egyik izmos, gyönyörű pontjával. Hey, Gábor, nice and strong, man. Yes, very strong. Lekker. Mekkora. Oh. That's a big fish. It's the biggest. That's a big fish. That's a big Thank fish. you, my friend. That's a South African carp. Ez már kétkezes. Vagy két emberes. Látszik, hogy milyen gyönyörű, hibátlan hal. 100%-ig biztos vagyok benne, hogy soha nem volt még horgon. Az én horogütötte sebem látszódik csupán a szája szélében. Öreg hal, a szája méretéből, a
fejméretéből és a hosszú testéből látszódik. Ami feltűnt egyébként, hogy nagyon szépen bánnak itt Dél-Afrikában a pontyokkal. Látszik, hogy igazi sporthorgászok. Lám még meg is puszilta a halnak a fejét, pedig nem érti, hogy miről beszélek, Skalk. Tehát ez is jelzi azt, hogy mennyire szeretik a halat nem enni, hanem tisztelik, mint nemes ellenfelet. Jó látni azt, hogy a világ másik végén is ennyire szeretik a pontyot. Gábor, look at the mouth. They on the rocks. Look at how rubbery the lips. Big lips. Hát ilyen egy hibátlan, gyönyörű, dél-afrikai vadvízi ponty. Nagyon boldog vagyok. Hatalmas öreg nyúrga. A nap még magasan jár, messze van a naplemente, de sajnos be kell fejeznünk a horgászatot, ugyanis Skalk rendkívül elfoglalt üzletember, várja a munka. Ennek egy rendkívül hasznos és nagyon sok érdekes információt tartalmazó horgászatban volt részem. Thank you, Skalk. It's a big pleasure, Gábor. It was a great fishing. Thank you very much, Gábor. Unfortunately, I have to go. I need to go and do some work for you guys for the World Championships. Thank you very much. Pleasure. Minden percet, minden órát kihasználunk a tapasztalatszerzésre, az információgyűjtésre. Már is indulunk a következő horgászat helyszínére. Highs, let's go! Bye bye!